Üdvözlöm a kedves hallgatókat! Geri vagyok, a Yu-Gi-Oh! Hungry 7 főszereplője, és ez itt egy új videósorozat, ami igazából nem is videósorozat, hanem hangsorozat. Ez itt a Hungry 7 rádió, aminek ez itt az első adása, és természetesen ne is kezdjük ezt az egészet olyan gyengén, nem akármilyen vendégeket hívtam meg most a stúdióba idézőjelesen, ugyanis itt van velünk ugye a csatornának a példaképe, aki után elkezdődött az egész. Itt van velünk SS Tamás, az Impossible Studio csatornának a létrehozója. Hello, sziasztok, köszönöm a meghívást. És itt van velünk hát úgymond a real life-osok között egy újonc, de lenyűgöző technikai és megvalósítási tehetségekkel. Itt van velünk Varion is, a RLDS csatornának a tulajdonosa. Sziasztok! Kicsit meg vagyok fázva, de mindenkiről elmondható most úgy gondolom ebben a változékony időjárásban, de igyekszem majd hozni a szokásos orgánumomat. Úgyhogy az a lényeg, hogy Magyarország 3 real life legendája itt van most egy beszélgetésben, és ezt hallhatjátok. Hát maradjatok velünk, az a lényeg, nem tudom, rajzoljatok, írjátok a házit, vagy nem tudom mit csináljatok, dőljetek hátra a székbe, és hallgassatok minket, ugyanis érdekes témák lesznek. Na, hát akkor Tamás, először is tőled kérdezném. Ja. Az első kérdés, milyen nehéz rávenni egy nem Yu-Gi-Oh-zó személyt arra, hogy egy real life-ban szerepeljen, és hogy megy neki elsőnek? Hát, hogyha úgy veszük, a filmben ugye mindenki, vagy mindenki így kellett elkezdenem. Hát ugye azokkal, akik valahol már Yu-Gi-Oh-ztak, ugye könnyebb, mint tudom, Bence, BZ, Óbis, ugye nem volt nehéz rábeszélni. Még mindenkinek mondtam, hogy a kedvenc pakját fogja megkapni benne, kijöttek igazából szó nélkül. Az első ember, akit nem tudom, vagy nem is nehezebb volt rábeszélnem, akit úgy beszéltem rá, hogy szerintem Yu-Gi-Oh! Kártyanevet, vagy ízét az Attila volt, ugye aki Alexander a sorozatban ugye a gonosz. Ugye mondta neki, hogy gonosz lesz, és igazából ezzel könnyű volt rábeszélni, mert gonosz amúgy nem is volt. Legalábbis akkoriban nem volt még gonosz a filmekben, vagy hát ilyen főgonosz, ugye ő volt az első ilyen főgonosz a sorozatban, és tehát őt ezzel beszéltem rá, hogy a gonosz szerepet kap, jó lesz, nem lesz nehéz. Az embereket úgy beszélem rá egyébként, ha már itt tartunk a forgatásra, hogy mindenki azt mondja, hú, de hát nem tudom kimondani a lapok nevét, azt sem tudom mi az idézés, mi az a, nem tudom, tehát amiket mi használunk, alapszavak, amiket nekünk ugye nem furcsa. Na, és annyit mondok, hogy figyeljetek, úgy veszik fel a jelentet, hogy ott a szöveg, én elmondom nektek, visszamondjátok. Tehát most az, hogy megidézem a nem tudom mit, és akkor lehozom a stb. Idáig felvesszük, és ugye vágás, vagy mit tudom, szörnyről egy közeli, távoli róluk, tehát a vágások miatt igazából nem kell magolniuk ilyen nagyon hosszú szöveget. Tehát én ezzel szoktam őket rábeszélni, hogy konkrétan hiába nem ismerik a lapokat, meg ilyesmiket, ez ugyanolyan lesz egy másik szerep, el kell csak mondani a szöveget, annyi, hogy mit tudom én, ők nem ismerik a lapokat hozzájuk. Tehát az alap az ilyen volt. Két embert nem tudtam rábeszélni először, a Tokodi Sanyit, ugye aki nálam az egyik ilyen főszínész, meg azért elég eljátsza a szerepeket, de ő annyit mondott, ő bármit eljátsz, de tényleg bármit, amit akarok, Yu-Gi-Oh-ban nem fog szerepelni. Tehát ezt ő kikötötte az elején. Annyi, hogy ő lett, egyébként Alexander ugye ő lett volna. Igen, én ezt gondoltam. Tehát név azért is volt, igen, ugye Alexander, mert az ő lett volna, hogy a gonosz az alapsorozatból, ő lett volna az Alexandernek a karaktere, ami ki nem jelentette, hogy ő biztos kurva és nem fog szerepelni egy Yu-Gi-Oh-s filmben, de semmilyenben, tehát nem magával Yu-Gi-Oh-val van a baja, hanem semmi animével kapcsolatos filmben nem akar szerepelni. Tehát nem kifejezetten Yu-Gi-Oh-val volt a baja, csak így alapból az ilyen japán, meg anime, meg izaszti utálja. Tehát ő ilyenben nem akart részt venni. És a másik? Mondtad, hogy két ember. Ja igen, a másik meg a Tony. de Tony csak pont ezért, mert hogy ő azt mondta, ő biztos nem fog Yu-Gi-Oh-ba szerepelni, nem érti meg a hülye lapoknak a nevét, ez hülyeség, meg stb. De egyébként, már így mondom nektek előre, a Game Masters 2.0-ba a legjobb rész az egész filmben az lesz, hogy a Tonynak kell Yu-Gi-Oh-zni. Tehát ott már csak megírtam neki, de ott behaltok. Tehát ott, amiket írtam neki szövegben, amit el fog játszani, nagyon jó lesz. Tehát ott, aki Yu-Gi-Oh-zik, és azt megnézi, ezt sírva fogjátok végrögni az egészet. Tehát Tony tipikusan olyanra írtam, aki életében először Yu-Gi-Oh-zik, és azt sem tudja, mi az a Yu-Gi-Oh, mik azok a lapok, és meg kell nyernie ugye egy párban. Tehát maga a szituáció, meg ahogy tehát a Tonyra szabtam az egészet. Tehát ez tipikusan nő, hogy aki utálja, de játszani kell. Majd meglátjuk, tetszeni, hogy vicces, ez ilyen majdnem 10 perces az egész, de már ez a Yu-Gi-Oh-s rész a filmben, de nagyon beteg lesz. Na, szóval tehát a Tony volt az, akit meg így beszéltem rá, és magában a sorozatban nem szerepel, de a Game Masters 2.0-ba fog. Amúgy csajokat se nagyon lehet rábeszélni, mert már próbálkoztam össze is, kérdeztem legalábbis az én színészeim közül, hogy valaki akar benne szerepelni, így főmedig rá kérdezve, de ők annyira nem akartak ebbe részt venni.
Fú, hát nem tudom, mennyire láttad így a én munkásságomat, ugye nálam már volt. Na hát voltak, igen, azt láttam, igen. Igen, négy csajszit sikerült belevonzani. Hát igen, akkor most beszéljek kicsit én is róla. Az a lényeg, hogy az első ugye Akaminak a szerepe volt a Fekete Könnyek című filmben, amikor konkrétan egy főszerepet kapott a csajszi. Ugye, tehát végig kellett vinni egy Yu-Gi-Oh-s filmet egy olyan lánynak, aki abszolút soha szintén sosem Yu-Gi-Oh-zott, de nagyon nagy animés. Nagyon nagy animés, viszont nagyon imádja az animéket, és nagyon szereti így a Yu-Gi-Oh-t is, mikor megmutattam neki, tökre tetszett neki, hogy lejött 3 napra vidékre, ugye totál messze lakik ő is, és összehoztuk az egész filmet, tehát igazából ennyi. Első nap nagyon meg volt szeppenbe, de aztán ahogy így teltek a forgatási napok, olyan jól belejött, aztán azt mondta, hogy na, mikor lesz már a következő. Tehát, és azóta se láttuk. Azóta nem, de vissza fog térni, valahogy megoldom, csak hát ugye az ő karaktere. Igen. Amúgy így a te mondani valódott, Tamás akarta mondani, igen, hogy viszont annak ellenére, hogy Alexander ugye, tehát a Attila, ugye nem igen, nagyon volt közel, nagyon ügyesen csinálta azt az igen, nem is bánta meg a cserét, tehát most nem tudom, hogy játszottam volna el, de tehát elégedett vagyok Attilával, szerintem nagyon jól hozta a gonosz, tehát meg látszik, hogy élvezi. Tehát az nem mindegy, hogy most ott csak nagyon és akkor eljátsza, de nagyon bele is éli magát, tehát ő tényleg szereti ezt a gonosz szerepet. Tehát abszolút közönségkedvenc lett Alexander. Meg amúgy szeretik is, láttam a kommenteket is, tehát hogy egyáltalán nem bánta meg, hogy Attila lett végül Alexander. Igen. Meg hát a lapok nevével is egész jól megbarátkozott végül. Mondjuk abból tudnék párba kit összevágni, hogy milyeneket szokott mondani, de megjegyzi őket, tehát egy idő után megjegyzi. Na és Larion, nálad mi a helyzet? Van-e olyan karaktered, aki nem Yu-Gi-Oh-s és mégis szerepel? És hogy sikerült rávenni? Hogy teljesített? Hát nálam egyébként viszonylag szerencsém van, mert tehát így az első 2 részben használtam azokat az embereket, akik nekem ilyen régebbi filmes munkáimnál segítettek, tehát a öcsémet, meg ilyen nagyon közeli barátaimat, tehát ők voltak a árnyjátékosok a második részben, meg mondjuk nem ez is az első részben. Ja, meg persze a 2 csajszi karakter, aki nem párbajzik, tehát a Agatonnak a barátnője, meg az én idézőjelben ex-barátnőm a sorozatban, való életben csak barátok vagyunk. Ők, akik ugye nincs semmi közük a Yu-Gi-Oh-hoz, de olyan vonatkozásban mindenkinek volt köze a szereplőköz a Yu-Gi-Oh-hoz, hogy amikor mi voltunk óvodások, meg általános iskola alsó tagozat, hogy akkor volt a Yu-Gi-Oh őrület a országban. Tehát akkor igazából minden fiatal találkozott a Yu-Gi-Oh-val, így valamilyen prekoncepciója mindenkinek volt erről, hogy mit csinálunk, csak nyilván senki nem aktív játékos, mondjuk rajtam meg Adriánon, aki Agatont játsza. Meg, illetve most a második évadban már több olyan szereplő is van, aki aktívan játszik ezzel a játékkal. Hát igazából annyira eleinte nem volt nehéz senkit beszervezni, most már így, hogy ez egy hosszabb valamivé kinőtte magát, így most már azért sokkal több kompromisszumot követel. Egy olyan karakternek a lefixálása, főleg lányokról van szó, akik állandó szereplőnek minősülnének. De mondjuk például, aki Fúriát játszotta a második évad első részéből, például a barátnőm volt, és ő nagyon segítőkész, meg igazából itt a kamera mögött is főleg ő van az utóbbi időben. Plusz, tehát hogy ő vele, tehát például így kézenfekvő volt, meg könnyen bele is ment ebbe a szerepvállalásba, szóval igazából olyan még nem volt, meg nem is akarok senkit harapófogóval belerángatni ebbe, de nekem viszonylag is szerencsém van, hogy egy kvázi nagy stábot tudtam úgy összehozni, hogy a Yu-Gi-Oh! Iránt érdeklődő, vagy aktív játékosok közül. Hát nálad főként azok voltak, igen, akik játszottak is. Igen. Igen, jó. Na hát végül is a kérdésre választ kaptam. Jó, köszönöm szépen. Nincs mit. Ja, a következő, igen, ebből szerintem vicces témák fognak jönni. Na, hogy a körülöttünk lévő civil emberekre hogyan hat egy Yu-Gi-Oh! Real Life-nak a forgatása? Tehát ugye Tamás, nálad láttam, hogy voltak olyan jelenetek, ugyan amikor egy parknak a közepén, meg ilyen emberekhez közeli helyeken voltak párbajok, hogy itt volt-e valami olyan élményed, amikor az emberek úgy megnézték, hogy mi van a kezeteken, meg mit üvöltözik ez a 2 ember itt, mit kameráznak itt, érted? Hát ugye próbálom általában olyan helyen forgatni, hogy ne legyen sok ember, pont emiatt. Nem tudom, hogy reagálnak, kívják a zsarukat, hogy mit csinálunk ott, vagy stb. Igen, amit mondod, az szerintem még az első évadban volt, amikor Róbis párbaja volt, az a Pápán volt a Várparkba. Ott egyébként kevesebb ember volt, mint amennyit a képen látszódott, tehát nem volt ott olyan sok, tehát párszor mentek át mögöttünk, vagy ilyesmi. De hogy összetelek ilyenkor, amikor veszem, akkor nem is figyeltem, hogy reagál. Olyan nem volt, hogy őt valaki, és hogy mit csináltok, vagy mit tudom én, mi van a kezeteken, tehát ilyen azonban ebből vicces sztorit nem is tudok nagyon mesélni, mert a többi rész, amit szoktunk venni, mind ilyen kihalt helyen van, tehát mit tudom, ilyen elhagyott
gáztelep, vagy erdő, mező, tehát igazából sok ember között tényleg nagyon ritkán forgatunk. Ha forgatunk is, akkor meg olyan tipikus eset nem volt, hogy jött volna valaki, hogy mit csinálunk, vagy miért csinálunk. Nálam legalábbis, tehát nem volt ilyen eset, hogy valaki szólt volna. Hát nem tudom, Geri, akarod ezt te, vagy most jöhetek én a sorba? Igen, erről meg mesélek én is, de mondjátok, mert nekem csak ez volt, tehát nem volt külön. Hát én meg pont úgy vagyok vele, hogy én azért próbálok mindig úgy városon, meg így frekventált helyeken forgatni, hogy ne mindig az legyen, hogy tudjátok, hogy ez a klasszikus erdő háttér, mert úgy gondolom, hogy idő után ez már ingerszegényé válik. Tehát idő után ez már mondjuk annyira nem látványos. És tehát például amikor mi az első évad első részét forgattuk, az a helyi Nyíregyházi stadionnak volt egy ilyen balkon részén, és ott azért, akik mert ez egy nyári délután volt, és akik ott a háttérbe kézilabdáztak, ők voltak is, hogy így bekiabáltak, meg így egy idő után felfigyeltek rá, hogy mi zajlik, és akkor voltak ilyen bekiabálások, hogy Exódia, meg ilyenek, tehát ilyen kötözködések. Én nekem mondjuk nem esett jól, de Adrián, ugye, akivel vettük, mondta, hogy szarjuk le, meg ő még szerintem így vissza is kiabált nekik, hogy kékszemű hósárkány, meg ilyenek. Viszont mondjuk úgy azóta igyekszek háztetőkre menni, meg olyan helyekre, ahol kevés emberrel futok össze, de mégiscsak azért, tehát ugye azért elzárt helyen vannak. De úgy olyan, hogy oda jönnek, az nincs, de viszont azért olyan van, hogy mondjuk így egy ilyen 10-20 méter távolságból így azért látszik, hogy így figyelnek páran, főleg így kisgyerekek, hogy mi történik. De úgy olyan még nem volt szerencsére, hogy ránk szóltak volna, hogy na, itt nem szabad. Illetve hát egyszer volt egy olyan, hogy egy játszótéren forgattunk pont a Gúk is felvezető epizódot, hogy akkor odajött egy nagymama a kisgyerekével, hogy ők itt a focipályán szeretnének focizni, úgyhogy akkor keresettünk egy teljesen másik focipályát, de ettől eltekintve, tehát így atrocitás még nem ért minket szerencsére. Ja, hát akkor ezzel kapcsolatban csak nekem vannak ilyen eseteim, mindegy, én most mesélek egy-kettőt, de nem szűkre vettem, mert hogy így ezt a nézőim se nagyon tudják, mert nekem ugye nagyon kevés baki válogatásom van, meg ilyenek nyilván nincsenek felvéve. Hát nálam így, ami nagyon emlékezetes volt, az hát ugye én nagyon vegyes helyszíneken forgattam mindig. Az lényeg, hogy én egy olyasmi faluban lakom, ugye, mint ahol te, Tamás, ugye ott Veszprém megyében. Igen. Tehát, hogy eléggé egy ilyen kis elhagyatott, egy közeli város, tehát egy nagyvároshoz közeli, de mégis nagyon ilyen elvont. Tehát sok ember konkrétan nem is lakik ott, ezért ott nyilván nem nagyon történtek ilyenek, de viszont amikor bementem a nagyvárosba, akkor már igen. Tehát én nagyon megszoktam azt, hogy bárhova megyek, akár az út közepére, akkor egy lélek se lesz sehol. Az a lényeg. Tehát az a falu ilyen, hogy kimész a főútnak a közepére egy párbajt leforgatni, és leforgatod, ha 3 órát tart, akkor is. Max egy autó átmegy, és ennyi. Tehát egy ilyen helyen lakom. Úgyhogy igen, tehát a 60 nevű városban, ahol azt hiszem a Tibi is lakik, ugye, onnan tudhatod. Aha, Tibi igen, ott forgattunk. És ott volt ilyen, hogy egy iskolás csoport ment el mellettünk a járdán, és akkor ott a kisgyerekek így ugye azt nézték, hogy a dual diszkek ugye a kezünkön, meg végignézték, hogy kinyitjuk, kiordítjuk, hogy pároljon, mindezt így ilyeneket mondtak, hogy jaj, nézd már, szuper, mert mindjárt felrepül, meg minden ilyeneket mondogattak, hogy ilyen szuper emberek vagyunk, tudod, ilyen high-tech robot zsaru, meg mit tudom én. Hát igen, ezeknek volt. Már a Marvelen szocializálódott korosztály, tehát nekik a Yu-Gi-Oh! Már nem sokat mond, de igen, bocs, hogy szabadba vágtam, folytasd. Igen. Tehát ez volt az egyik, meg hogy eközben ugyanúgy egy focipálya mellett voltunk mi is, és az volt a vicc, hogy ugye a focipályán nem tudták, hogy forgatása meg semmi, és ott ment egy meccs, egy ilyen tök megyei válogató, és tudod, nagyon sok ember volt ott, és így üvöltöztek, hogyha gól, meg minden. És így volt egy olyan jelenet, ami sajnos benne is maradt a filmben, mondjuk így utólag visszagondolom a vicces, hogy lehívjuk a nagy kemény fő lényünket, és így a háttérből így beüvöltnek, ott gól volt, gondolom, aztán így tisztára olyan, mint hogyha a közönség nézni a párbajt, aztán így lehívjuk a nagy lényt, tudod. Jó az. Ez volt egy olyan. Jó, na hát a következő, igen, ez egy kicsit irritálóbb téma. Ezt Tamás, akkor tőled kérdezem, ma bár lehet, hogy veletek elő se fordult ilyen, és az lesz a válasz, hogy egyszerűen nem. Mindegy, hogy előfordult-e már olyan, hogy egy nagyobb, bonyolult szerkesztésnél, vagy így vágásnál valami probléma lépett fel, és oda veszett az egész, és kezdhetted előről az egészet, és hogy hogyan reagáltad le ezt a helyzetet?
De nyugodt típusnak nyugodt vagyok egyébként, tehát nálam az ritkább nyugodt ember van, és tudom én sokáig vágni vagy effektelni a filmeket. De múltkor volt pont ilyen egyébként. Annyi volt, hogy várjátok, kezdem sorba. Vettem ramot a gépbe, ugye 10 giga RAM volt, mondom, veszek bele még 16-ot, hogy mondom, hogy begyorsítsam a folyamatot, mert sokszor azzal megy az időm, hogy rámegyek a render, és a gép még egy órán keresztül csinálja mondjuk az adott effektet, és addig konkrétan csak nézek mind. Na és akkor 32-t rendeltem, jó, kiszedtem a gépemből, beleszereltem, ez este volt, pont neki akartam állni effektelni valamit az új filmből. Beleraktam meg stb. Bekapcsoltam, nem indult el a gép. Nem, mi a fasz, mondom, pedig lehet megnézni, hogy belemegy meg minden. Próbálgattam egy darabig, végén, most ez még nyáron volt egyébként, amikor már mindenhol folytolom a vízben, próbáltam ellenlámpával belemásztam a gépbe, mindenre próbáltam bepakolni ezt a hülye ramot. Jó, mondom, akkor kiszedem, visszarakom a régit, azzal sem ment. Nem van olyan, ez kurva jó volt megrendelni. Mondom, egyrészt ugye kiesik 2 nap a minimum a filmforgatásból. Egy haverom beszélt rám, hogy vegyem meg ezt a ramot, az a neve, hogy Müli, és akkor annyit írtam neki a Műlinek egy ilyen üzenetet, hogy mondom, figyelj Müli, mondom, betettem a rabon, nem működik, mondom, holnap reggel, a Simegen lakik, mondom, lemegyek hozzá Simegre, viszek egy kést, mondom, meg fogod szerelni, hogyha megvetetted el ezt a hülye ramot. Csak annyit írt vissza, hogy nem kell kés, mert van nála ilyen szerszám, mondom, a kés neked viszem, mondom, hogy nem tudok beszerelni a ramot a gépembe. Lementem hozzá reggel, jó, megcsinálta, kifújta a gépből a port, meg minden, jó, tök jó, benne van a ram, oké, hazavittem, este jön a Windows frissítés, valami új, hogy be akarja frissíteni a gépet. Mondom, jó, rámegyek, mondom, legalább attól is gyorsabb lesz. Telepítem, és akkor írja, hogy a címmeghajtón nincs elég hely. Mondom, mi a fasz. Csak annyit írt, hogy 1 giga hely kell még egy másik meghajtóból. Választam ki, kiválasztom a D-töknél, ami a második volt. Jó, letöltötte, letelepült, elnyitom a gépet, miután újraindult, és akkor letörölt mindent a D-meghajtóról, leformázta az egész D-meghajtómat, a Windows telepítés, ott voltak az összes effektes tudszom, a Sony Vegas, az Adobe After Effects, mert minden ilyen szar, amit összegyűjtöttem. Tehát én effektelő a filmhez. Fú, bazdmeg, de jelenetek nem, igaz? Nem, mert azt meg az F meghajtón tartom. Ja, de minden lefedett, tehát a Sony Vegas-tól elkezdve az összes összegyűjtött effekteljemen keresztül mindent letörölt a gecibe. Ez nekem is egy ilyen nagy rémálmom, hogy egyszer, hogy baszki, pont ez a driver vagy meghajtó halljon meg, amin tárolom az összes ilyen nyersanyagot. Jó, de ilyenből én paranoiás vagyok, tehát nekem van 3 ilyen szarom, amire mindig kimentem. Tehát amit felveszek valamit, a gépen is rajta van, meg ki van mentve ilyen meghajtókra. Tehát ilyen szempontból nem veszettem annyi mindent. Meg még pozitívan is jöttem ki belőle, mert az újabb Sony Vegas meg ezért Adobe Effects-et leszettem, tehát legalább felfrissítettem őket. Csak az, hogy konkrétan 4 napon kiesett a filmezésből, mert 2 napig a RAM miatt, 2 napig meg a telepítés miatt. Na itt például Geri mérges voltam. Nem mondani, hogy felbasztam magam, de nem, tehát annyira nem őrjöngtem miatta, de mérges voltam, hogy kurva sok. És előről kellett kezdeni azt az effektelést? Hát azt, amit éppen csináltam, az ugye elveszett, meg hát ez, hogy mit tudom, az ilyen a színező programjaim, a Saber pluginba az elmentett, tehát az összes ilyen program, amit használok, az összes elmentésem minden ment a kukába. Tehát azt hiába mentettem volna ki meghajtóra, mert nem tudom, tehát az ilyen beállított dolgokat elvesztettem mindent. Ezt kezdtem újra a tutoriálokat megszerezni hozzá, meg minden. Tehát az volt idegesítő, hogy 2 nap azzal ment, hogy mindent visszapróbáltam szerezni, ami ugye elveszett. De így, ami például korábban nem volt még ilyen, tehát tényleg én mindent mindig kimentek, megvan egy effektes részakasz, rámentem a meghajtómra, tehát fel vagyok készülni ilyen esetekre, arra, hogy az egész meghajtó letörődik, arra nem. Tehát azon felhúztam magam. Persze. Ez azért mondom nektek is, hogy tényleg, hogyha effekteltek, vagy valamit, inkább mindig mentsetek duplán, és még én percenként mentem mindig a izét is, hogyha Adobe. Persze, arra majd én is kitérek nyilván. Na, mert én amúgy ezt azóta csinálom, a játékokban volt először, hogy volt, hogy mit tudom, a Gótika, vagy valamelyik játékkal játszottam, valami 2 órán keresztül, és akkoriban nem mentettem, pont mondom, most elmentem, és kifogyott a gép, és elveszett 2 óra. Na, és azóta, meg ilyenek óta van az ilyen paranoiásként, ilyen majdnem 5 percig mindig mentek mindenhol. De játékban is, effektelő programban, Sony Vegas mindenhol. Tehát ezért velem ilyen, ezen kívül, amit most elmeséltem, nem nagyon fordult elő, pont ilyenek miatt. De mondjátok, is volt ilyen esetek, nekem ez volt a most legutoljára, ami tényleg ilyen durvább volt. Hát nekem például ez egy elég kemény tanulópénz volt, mert nekem olyan volt, hogy ugye így, főleg, hogyha green screen-nel dolgozok, mert én azért főleg így amióta is Mirko bejött a képbe, azóta aktívabban meg nagyobb távon dolgozok ki green screen-es jeleneteken, és olyan azért sajnos van, hogy tényleg megcsinálni egy darab snittet, az úgy nagyjából, hát valamikor 1,5 óra is lehet, mire mindent úgy összepakolsz a 3D-s térben. És ugye akkor, tehát most már megtanultam, hogy percenként kell nyomni a Ctrl-S, hogy ugye mentse el, mert így van, hogy egyszerűen túlterhelődik a RAM, nekem mondjuk akkor még 8 gigán volt, most újítottam be egyébként én is 16 giga RAM-ra, és hogy így egyszerűen lefagy, és akkor ugye ott marad, tehát nincs elmentve semmi, hanem onnan kell folytatni, ahol a legutóbb elmentetted. Ez az egyik, tehát az tényleg az nagyon demotiváló, meg idegörlő tud lenni. Ja, tehát olyan még szerencsére nem volt, hogy felvétel elveszett volna, vagy újra kellett volna telepíteni valamit, de ilyen azért elő szokott fordulni, hogy nem mentem el időbe a dolgot, vagy nem mentem el elég sűrűn.
jön egy túlterhelés, mert tényleg túl sok effektet pakolok rá hirtelen, és mondjuk a render mód fullon van, nem pedig mondjuk halfon, és akkor ilyen van, hogy úgy elveszik, de akkor is max egy ilyen 1-2 snit legrosszabb esetben. Hát velem elég gyakran előfordul, most csak egy esetet fogok felhozni, ami a legutóbb történt. Ugye, most egy Yu-Gi-Oh! Real Life-ról van szó nyilván, ugye az új filmemnek csináltam egyik legnagyobb párbaját. Én úgy szeretem csinálni, hogy a párbajokat először megeffektelem, mert úgyis az a nagyobb munka, utána már kicsit light-osabban csak összerakni az egészet így egybe. És akkor így szépen elkezdtem az egészet, tök jól haladtam, nagyon menő effekteket találtam, végre kifejlesztettem a legmaximumabb, a Vegasból kihoztam a legnagyobbat, amit csak tudtam, nagyon jól nézett ki. Én még le is videóztam párat, küldtem így Korinak, ugye a csatornatársamnak, hogy ezt nézd, milyen rohadt jól néz ki, ez nagyon nehéz, itt szenvedtem rajta 20 percig, hogy így átalakul ez a szörny, ez a metódus, így néz ki, jaj, figyeld, milyen jól néz ki. És hát van egy hátrány annak, hogyha munka után kezdesz nekiállni, effektelni, az, hogy már a reakcióidőd és a felfogás már nem annyira erős, és már olyan szinten agyhalott voltam, hogy így mondom, jó van, tehát így már nagyon hullám vágtam neki az effektelésnek, és egyetlen egy gombon múlt, ugye, hogyha ismeritek a Vegas-t, akkor tudjátok, hogy van benne a lehetőség, hogy open, meg a save. Igen. Meg a render, ugye? Na mindegy, az a lényeg, hogy én arra akartam, nem tudom, valahogy meg akartam nyitni a Vegasba egy másik szerkesztést, de helyette egyetlen egy gombot úgy elcsesztem, hogy azt a szerkesztést rámentettem annak a helyére, amit éppen csináltam. És így oda veszett az egész, így totálisan. És ugye eltűnt az a mentés is, amit addig mentettem. És totál lenullázott, na akkor egy 4 napig biztos, hogy nem kapcsoltam be a képemet se, és oda, hogy jó. Oké. Mint demorizál az ilyen, amúgy, jó, nekem ilyen nagy még nem volt ilyen hosszú nál, de amúgy nekem is volt, hogy tényleg ilyen, elveszett mondjuk egy fél óra az is, hogy abba, hogy az emberékába a francba, még egyszer nem állok neki. Igen. De egyébként így nagyobb, nekem se a leggyászosabb dolog, ami sajnos velem történt, az előző számítógépemnek a halála, ugyanis 2009-től 2016-ig nekem minden emlékem, ami MP3 és MP4 formában volt, oda veszett. Tehát az összes egyben a csatornámnak az első 2 éve is. Tehát a csatornámon lévő, az első 2 évadnak a nyersanyagai totál odavesztek, az ott lévő mentések, az ott lévő AMK, minden, ott lévő PNG-k, a csatornának az eleje és a úgymond kamaszkorom, a legszebb időszakom totál elveszett, nincsen róla egy emlék se. Eltűnt az egész, kivettem belőle a vinyót, azóta keresem azt a megoldást, hogy nem lehetne legalább egy töredékét menteni, hát azóta nem találtam, tehát sajnos ez nagyon gyászos módon meghalt, úgyhogy nem tudom, hát ha tudtok valami ilyet egyébként, hogy halott vinyóról lementeni pár dolgot, akkor szívesen meghallgatom, mert nekem tényleg nagyon kellenének azok az emlékek, bármi áron más szinten. Hát van egyébként ilyen vicc, ja, mondjad? Hát én szerintem ugyanarra gondolunk, hogy van egyébként ilyen, én legalábbis én úgy tudom, hogy vannak Pesten ilyen cégek, mindenképp, amik ezzel foglalkoznak, meg egyébként igen. Egy jó mérnök informatikus vagy program, fene tudja, nem vagyok mérnök sajnos, tehát aki ezzel foglalkozik, azok szerintem azért elég sok adatot le tudnak hozni a hard drive-ról neked. Tehát... Szerintem is, meg egyébként van is ilyen program, amikor az ilyen működő gépre kéne rápakolnod, de van olyan, hogy megkeresse kitörő dolgaidat. Én nekem például nekem nem is tudom, hogy hol vagy miért, de a komplet időugrók nyersanyag nekem eltűnt. Már az első rész. Az összes filmnek megvan az összes nyersanyaga, de valamiért az első résznek valahol eltűnt az étterben, nem tudom. Particle Master, vagy valami ilyesmi, és akkor az végignézi a izédet, a meghajtódat, és minden ilyen tök régen kitörő dolgot is meg tud találni egy. Na, köszönöm szépen. Jó, hát akkor igazából a nagyobb kérdésekkel úgy végeztünk is, amiket így én írtam össze, így nem nagyon terveztem ezt olyan hosszúra. Hát ugye Larionnak már elmondtam, hogy így a végére egy olyat terveztem, hogy olyan kérdéseket, amiket én megkaptam nézőimtől, amikhez nektek is közöttök van, tehát nélkületek nem tudom megválaszolni, olyanokat összegyűjtöttem még egyet-kettőt, és együtt válaszoljuk meg őket. Igazából erre gondoltam még. Jó, persze. Na, hát az első, amit így főként privátba, vicces is, tehát privátba kaptam meg néhány kommenten is, meg minden, hogy ugye volt nekem a 3. évadban ez hogy ugye Tamás a ti helyszíneteken forgattam. Igen. Ugye Óbissal ott voltunk, ugye Csögle mellett. Hát vágom, igen.
nagyon-nagyon jó helyen, imádom egyébként. Mindegy, és azt kérdezték, hogy ezt a Tamás tudta-e, meg megengedte, meg mit szólt hozzá, amikor meglátta, meg ebből volt-e balhé, meg mindent, tehát ezt igazából te tudod megválaszolni. Nem volt bele balhé, az Obi is megkezdte tőlem. Most sem emlékszem, te írtál vagy nem írtad, de az Obi is biztos, hogy írt, hogy nem gond, hogy most szerep. Mondom, miért lenne gond? Mondom, persze, hogy szerepelsz, mondom, nincs izé szerződés, vagy nem tudom micsoda, hogy most valaki nem mehetne át egy másik sorozatba, már hogy ott szerepelni, tehát én egyáltalán nem volt értem még. Sőt, örültem is, hogy láttam az csöglei részeket más filmben is, tehát én egyáltalán nem voltam érte, sem érges se izé. Én örültem neki. Igen, plusz én ehhez csak annyit fűznék hozzá, hogy én eredetileg a Hungary Seven csatornát, én azt úgy találtam meg, hogy ezt a részt valamiért feldobta a YouTube, vagy nem tudom, hogy mi volt, de hogy láttam, hogy baszki, hogy a Obi is ott van benne. Igen. És akkor így ezzel kapcsolatban kezdtem el követni a dolgot, meg szerintem rád is így írtam rá annak idején, hogy ez hogy volt, tehát hogy ennek a háttértörténetéről érdeklődtem. Igen. Fú, de Obi is utána még egyszer szerepelt, nem? Vagy mint láttam volna egy másik... Igen, egyszer ő jött hozzánk viszont. Aha. Igen. A fő évad zárónkban végül úgy volt, ugye, annyit ugye az volt szerintem, ami főként a kérdés tárgya, ami úgy hozzád kapcsolódik, hogy te megírtad ugye Obisnak ez a pakli sem ért semmit dolgot. Igen. Na én ezt kihasználtam a végén úgy, hogy ott már így, igen, tehát hogy mondd egy olyat így Gerinek, kezet fognak, és köszönöm szépen, hogy egy olyan paklival játszhattam, ami már ér is valamit. És ez tök jó volt. Ez egy visszatérő point, tehát ezt nyugodtan ezeket ki lehet használni. Tehát ugye az volt, nem tudom mennyire láttad, hogy Geri átadja a pakliát Obisnak, és végül ő győzi le a főgonoszunkat a Geri pakliával. Ugye minden részt nem láttam, de az Obisost azt láttam, ugye Obis mutatta is nekem szerintem, tehát akkor láttam, hogy ő mutatta meg, hogy nézzem meg. Tehát azt a részt láttam, meg a másikat, ami nálunk is volt, azt is, meg ugye ezt is. Igen, tehát igen. Igen, az egy méltóságteljes szerep volt Obisnak, tehát az egy ilyen redemption volt az ő karakterének, ami szerintem megérdemelt redemption volt. Jó, de próbáltalak amúgy belevinni titeket is akkor, amikor ott voltam Csöglén, de nem nagyon ért rá úgy senki, meg nem nagyon tudtuk összehozni. Hát mert ez nem ilyen egyszerű persze, hogy most igen, meg én is maximum vagy kit a környéken, meg néha a Bence, de hát most többiek is 1000 kilométerekre laknak, ez nem olyan egyszerű. Hát igen. De úgy nagyon élveztem ott lenni, én imádom, mindig ott néztelek titeket, meg ott már beleéltem magam, komolyan álmodtam is róla, hogy én ott vagyok, és ott állni élőben, hát ez hihetetlen, vissza kell mennem. Esküszöm, most már megvan a jogsim, van kocsim, biztos, hogy levezetek, és ott fogok aludni egy hétig. Na, készítetted a távoltartási végzést, teses. Puskák van, úgyhogy de tényleg az valamiért nekem nagyon. Na, a következő kérdés az viszont Larionnal kapcsolatos, hogy most te is tudjál úgymond beszélni. Hát eddig is megoldottam, de igen. Kicsit kínosabb téma lesz most így. Ez az. Ez főleg rám nézve kínos téma, és hát igen. Ugye a nézős kíváncsiak arra, igen, hogy volt a Linked Fates-nek a poszterborítója, igen, amin rajta voltam, és hogy miért nem voltam benne. Hát ezt te tudod, hogy miért nem voltál benne, de... Igen. De hát ugye ez nem Larionnak a hibája volt, hanem az enyém. Bizony, ezért senki se okolja őt, tehát bizony ez mind azért történt, mert nekem voltak olyan életbeli dolgaim, hogy konkrétan a saját csatornámmal sem tudtam úgy foglalkozni, nem hogy elmenni ilyesmikre. Úgyhogy bizony ilyen szörnyű dolgok véget, de már azóta nagyon bánom, és nagyon visszafordítanám, ugyanis tudom, hogy milyen szerepet kaptam volna, és nagyon fáj érte a szívem. Most már mindegy, tehát talán majd legközelebb. Hát igen, köszönöm, hogy megválaszolhattam ezt a kérdést. Következő. Nem, hát most erre nagyon nem tudok mit reflektálni, tehát ez most egy olyan szituáció volt, amit így nem tudtunk tető alá hozni, de szerencsére Tamásnak a közbenjárásával meg tudtuk oldani, hogy így ne legyen egy plot hole a történetben, és Alexander... Tehát, igen, egy Alexander vette át azt a szerepet, amit felvezetett volna a te karaktered, és ugye Mephisto karakterét, aki most a második évadban a főgonosz, és a Linked Fates-be lett volna felvezetve, ő teljesen át lett tolva a második évadra, és hát így át lett struktúrálva az egész, de végső soron sikerült produktívan, meg hát igen, tehát egy olyan módon ezt megoldani, hogy ne okozzon gondot, tehát így szerencsére innovatívak voltunk. Hát, na, van ilyen, ezzel is számolni kell, ugye
Igen, tehát hogy ezt gondolom, ezt ti is tapasztaltátok, ez egy olyan dolog, amihez alkalmazkodni kell alkotóként, hogy itt nem szerződéses színészek vannak, hanem itt ha valaki eltűnik, vagy kilép, akkor ahhoz kell alkalmazkodni, ami van. Tehát abból kell építkezni, ami van. Nekem is nagyon sokszor kellett átírnom sajnos ilyen miatt, tehát átérzem, hogy mennyire rossz, azért is furda a lelkiismeretem miatt, hogy pont miattam kellett egy ilyet. De remélem, hogy most már így, ahogy bejön a jobb időszak, ugye most, hogy ezt is össze tudjuk hozni, tudom azért, hogy mondjam, kárpótolni tudlak érte. Na hát igen, az utolsó kérdést, amit így felírtam, ez így főként a hármunkra vonatkozik, tehát ezt hárman tudnánk megbeszélni, hogy hármas crossoverre lehet-e számítani, és hogyha igen, akkor az hogy néz neki, hogy oldanátok meg? Tamás? Megoldani, csak gondolkodok, hogy lehetne, de tehát valami megoldás biztos lehet találni, mert például most a Larionnak ugye, ő most ugye eddig mi szerepeltünk az övébe, vagy hát főleg mi mentünk át ugye az ő sorozatába, amikor voltak ilyen szerepek. Most ebben például, ami a legújabb, amit most csinálunk, ilyen, ez a Link, mi a tökéletes Link Wars. Link Wars, igen. Hogy ebben például most Larionnak van már egy szerepe. Hát igen. Most ezen gondolkodok, hogy ebbe is be lehetne valahogy egyébként. Neked zöld háttered van? Tehát most ilyen cameo szerepet tudnék beleírni, mert konkrétan maga a szöveg meg ilyen még nincs megírva. Tehát maga a duelek voltak megírva, meg a Larionnak van egy ilyen része, amikor találkozott vele a Bencével. Tehát azon megírva. Tehát hogyha úgy van, még bele tudlak csempészni esetleg egy ilyen cameo szerepre. Még téged is, mert ez is most egy ilyen nagyobb film lesz. Úgy van, hogy van egy ilyen, hát már eléggé kopott zöld hátterem, de hogyha eléggé megoldom a világítást, akkor még talán jól fog kinézni. De az viszont vidéken, tehát az mindenképp oda kell utaznom, de jó, nem meg probléma. Konkrétan amire meg vagyok csúsz ezekkel a filmekkel, most én örülök, ha idén kijön a Link Force első fel, és amiről most beszélünk, ez már ugye lesz első rész, meg második rész, tehát ilyen part 1, meg part 2, és ez amiről beszélünk, az már a második rész. Csak Larion most nem volt a főbejáróbűnösök miatt, és akkor, nem is tudom, amiatt? Nem, a Game Masters 2-t. Ja, és akkor gondoltuk, ha ma úgyis ott van, akkor felveszünk, akkor ezt egybefűztük a kettőt. Persze, és akkor így sikerült megoldani, hogy nem csak veled, de Bencével is így egy... Hogy Bencével is találkozunk ugye a filmben, igen. Igen. Tehát ez így nagyon jól sült el szerencsére, de azért egy ilyet összehozni, tehát ilyen minimum ilyen fél év, tehát a faszt, hát volt ez egy éves tervezés is. Hát már egy éve tehát már úgy volt, hogy tavaly novemberben mentem volna elsőnek, akkor valami a Bencének nem volt jó, és aztán lett belőle idén június vagy július. Tehát nagyjából, tehát ez tényleg nem olyan egyszerű, főleg így, hogy messze is vagyunk azért egymástól, meg hát most nem is Larion miatt, hanem most nem csak ő, ugye most is nem csak velem szerepet, hanem Bencével, tehát sokan voltunk ott. Is többen voltunk, tehát nem olyan egyszerű összehozni, és csak ha mivel így jött össze, mondom, akkor már, tehát a kettőt is össze tudjuk hozni ezt a részt. De mondom, tehát ez még soká lesz, tehát még meg kell írnom, hogy a szerepet is írok neked be, azt mi is meg kell még beszélnünk, hogy legyen, vagy hogy tudom belefűzni a sorozatba, meg ezt felvenni még nagyon ráérünk, tehát én ezzel nem jövő nyárig a második részt nem fog végezni. Az első meg lesz idén. Ugye, mert tehát konkrétan a második rész, a ábolyokat megírtam, de maga az ilyen dumák, meg ilyenek, az még egyáltalán is megírva, tehát azt nem írtam hozzá semmit. Tudom, még bármit be tudok fűzni igazából. Na. Persze, akkor én szívesen elvállalom. Tehát jó, okay. Zöld háttér van, de hogyha nagyon ráérős, akkor akár még jobbat is szerzek addig. Tehát... Nem, de hát, hogyha meg le is úgy főnnek, amíg is mentük volna, csak most érted, most ha lejössz és felveszünk egy 5 perces részt, az igen. Akkor már megoldhatunk mást is persze nyilván, hogyha igen, tehát összehangolhatjuk. Én egyébként így erre a kérdésre, amikor így elgondolkodtam, már nagyon rég terveztem egyébként, már akkor, mikor láttam, hogy így Larionnak is lett köze ugye hozzátok, hát konkrétan tőletek indult el. Bocsánat, szarva vágok, de egyébként pont igen, a Linked Face lett volna ez a lényege, hogy ugye mindhárman benne lettünk volna. Jó, most tudom, most elmeséltetek, hogy ugye miért nem jött össze, de az lett volna az első ilyen próbálkozás végig is erre, hogy abban te is benne lettél. Igen, a Ultimate Crossover, tehát az lett volna az fő, igen. Igen, csak hát ott ugye nem saját szerepemben lettem volna benne. Ja, mondjuk azt jó, azt nem tudom ezt a részét. Hát jó, de mondjuk azt igen, nehéz is lett volna meg ilyen, tehát elvette volna a sztori fővonalától azt, hogy ezt a dimenzió meg univerzum magyarázgatásba belekezdünk. De igen, értem itt, hogy itt mi a probléma. Tehát az, hogy eredetileg itt azért is tudtuk azt megoldani, hogy ilyen szoros együttműködés, hát viszonylag szoros, inkább laza együttműködés van a két sorozat között. Mert én azért a Tamással nem a Yu-Gi-Oh! Kapcsán lettem jóba, hanem valamikor 2012-ben, vagy talán régebben. Igen, még az időugrók idején kezdtünk el így egymással foglalkozni. A Yu-Gi-Oh! Az már így nagyon, tehát az így sokkal később jött. Tehát én a Yu-Gi-Oh!-val azért kezdtem el foglalkozni, így real life szinten, mert hogy a Duel Links-re ráfügtem, és akkor abban játszottunk is Tamással többször így egymás ellen, és akkor ott jött az ötlet, hogy esetleg akkor egy ilyen
spin-off kiegészítő sorozatba belekezdek. Itt azért inkább egy közös szakmai múltra tekintető az vissza, nem a Yu-Gi-Oh kapcsán jött létre ez nem feltétlenül amiatt jött össze, persze igen. Az ilyen. De ez csak a már úgy volt, akkor összehoztuk. Én egyébként úgy és hát én úgy képzeltem el ezt az egészet, hogy így saját személyemként tudjak megjelenni, hogy ugye valamilyen szinten ugye hát hogyha egy főként 3-as crossovert akarunk, akkor annak kompatibilisnek kell lenni mindhármunknak a sztori vonalával. És hát ugye nálam még az megmagyarázható, mert ugye nálam az a lényeg, hogy konkrétan a második évad végén szétpusztult minden dimenzió. De ugye aztán Gary létrehozott egy teljesen újat, ahová minden olyat visszahozott, ami számára kedves volt az életében. Tehát így bele tudom építeni, hogy visszahozta a úgymond ti részleteket is teljes egészében. De ugye mindenről nem tudhatnak azok, akik ott éltek, tehát konkrétan ugyanúgy megy, mint hogyha a világ ugyanúgy meg lenne, meg mit tudom, tehát ez nem szabna határt annak, hogy a dimenziókat össze kelljen rakni, érted, hanem csak egyszerűen. Úgy, ahogy az Obis is bekerült hozzám, ugyanúgy meg lehetne oldani ezt, hogy a hármunknak az összlétét igazából. De hát ennyire vetés, hogy a mi világban vagy univerzumban is át tudsz jönni, tehát hogy átmész egy másik dimenzióba vagy univerzum, érted? Tehát, mert értelemszerűen, tehát úgy tudnám megcsinálni, hogy te jössz át mondjuk valahogyan a miénkben, mert furán néznek, hogy másoknak meg és random átesnek, tehát mindenképpen úgy kell megcsinálni, hogy te jössz át a miénkben. Igen, annál is inkább, hogy te vagy gondolom a stábból az, aki mozdítható főleg. Hát én mondtad is, igen, hogy most kocsival is tudsz jönni, tehát mindenképpen téged lehetne belecsempészni a Link Wars-ba is például. Igen, de egyébként ez szívesen benne lennék. Csak tényleg azt akartam főként, hogy ugye saját ugye a sorozatommal lévő személyem. Belélök, úgy élek, mint a Larion, tehát hogy mind a sorozatok beli szerepetek értelemszerűen, tehát nem egy random duelist vagy párbajt, azt nem tudok ígérni, mert azért majd is van benne 3, amit megint 3-ig fog effektálni, csak annyi, de Larionnak is úgy volt egyébként a párbaj, tehát neki is van most minimum spoiler, nem mondom, mit fog történni, de őnek is van egy párbaj, ami rövidített, tehát konkrétan nincs is benne, hogy mit csinálunk, leírjuk a szörnyeket, aztán támadunk, tehát nagyjából ez csak egy ilyen Én egyébként itt meg is ragadnám az alkalmat, hogy kérdezzek, ha nekem is szabad, meg szerintem a nézők nagy részét is érdekli, hogy nagyjából most kb. A Link Wars Part 1 az úgy hány százalékban van kész? Tehát úgy nagyjából mikorra lehet rá számítani, hogy ebből lesz valami? Hát hogyha akkor szerintem... Asos, valami gáz van? Ezt a számolatom, ezt hangot mondom. Szerintem most úgy nagyjából, vagy hány százalékban most vagyok a százaléknál, hogy szerintem meg is lesz szerintem olyan... Jó, értem, oké. Szóval akkor egyenlőre még nem lehet tudni. Nem, hát figyelj, úgy van, hogy 3 párbaj van ebbe az első részben, abból az első párbajnak vagyok a végén most nagyjából, de a másik 2 olyan hosszú, mint az első egybe. Tehát igazából nagyjából a film felénél vagyok, hogy veszünk, de most amíg a Game Master-t elkezdtem durvában tolni, most ezt addig megálltam. De amíg megvan a Game Master, most teljes erővel csak a Yu-Gi-Oh-t fogom, nem kezdem az új filmet se effektálni vagy gyártani, csak a Yu-Gi-Oh! Tehát ebbe az évben mindenképpen ki akarom adni. Most Larian, neked mikorra várható a következő munkád? Hú, hát ez is egy jó kérdés. Egyébként szerintem nekem is legkésőbb november vagy december. Az, hogy annyira nem tudom előre, mert nekem így most így magánéleti meg munka kapcsán így ez a fél évem, ez nekem meg tanulmányaimból kifolyólag ez egy nagyon sűrű fél év lesz. Tehát így, tehát szabadidőm az nagyon kevés lesz, tehát így nem tudom mikorra, de szerintem karácsonyig megpróbálom a harmadik részt én is kiadni a második évadból. Úgyhogy akkor ez így, szerintem ez így a Yu-Gi-Oh! Real Life rajongóknak ez egy szép 2 hónap lesz, mert akkor ha ugye jön a te filmed, nagyjából ha tudod tartani te is az ütemtervet, jön a Tamásé, meg akkor az enyém is, úgyhogy akkor lesz miből csemegézni. Én ezt mondtam, de szerintem egybe fog esni, tehát hogy így, hogyha ugye Tamás, te is jön november vége, meg... Hát de az enyémre még nagyjából. Igen, tehát azért van, hogy nem lehet tudni mindegy, de az szerintem egybe fog esni ilyen pár hét eltolódástól, az nagyon karácsony. Ez tök jó, az teljesen jó. Előbb jön nekik karácsony. Igen, a karácsony időzítés az beválik, tehát azt tapasztalatból mondom, hogy a karácsonyra tett Yu-Gi-Oh! Az nagy népszerűségetnek lesz. Hát persze, mindenki otthon van, tehát könnyebb, tehát sokkal többen tudják nézni egy átlagos mondjuk hétvégén vagy egy akármin, tehát mindenki otthon van, ráér. Csak ne egy időben tegyük fel, mert akkor confused lesz így a szegény néző, hogy egyszerűen egy live-ba. Igen, de persze igen. De most értem, most nem azért, hogy akármelyikünk teszi fel mondjuk 2-t egybe, akkor lehet, hogy csak egyiket veszik észre, mert most jön egy értesítés, azt megnézi, másikat nem vesz észre, vagy persze. Jó, de mondjuk szerintem úgyse úgy lesz, de tehát, hogy te biztosan késni fogsz vele. Nem, nekem már megvan fixen amúgy.
Tehát te már le is effektezted? Nem, meg van fixen, hogy nem, hogy tehát van egy esemény, ami miatt muszáj dátumra pontosan kiadnom. Uh-huh. Tehát úgy van, hogy annyira jól haladok vele, hogy konkrétan, hogyha lesz egy nagyobb szabadságom, akkor szerintem a felét befejezem, aztán a másik felét szépen apránként. Na jó van, hát igazából akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Elég bő szavúra sikerült végül, sokkal jobban, mint ahogy terveztem. Hát figyeljetek, majd, hogyha még esetleg esedékes lesz, akkor meg összegyűlik úgy olyan téma, akkor még megejthetünk ilyesmit. Most egyelőre nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és hogy időt fektettetek ebbe. Köszönjük a meghívást. Igen, mi is köszönjük, és hát reméljük mi hamarabb viszont láthatjuk a csatornán, meg remélem akkor felirat is hamar készül hozzá, bár ez mondjuk nyilván most nem amire szórtunk, hanem sikerült megkérnem egy nagyon kedves és nagyon profi embert, aki egyébként a Fegánnak is fordítja az újabb részeit. Tehát, hogyha ő Hát továbbra is egészen. vállalja ezt a dolgot, akkor készül hozzá egy angol nyelvű felirat is, így, és akkor így internacionálisan is elérhető lesz ez a Igen. beszélgetés Ja, a az önök számára. Ja. Igen, tehát látni fogják a külföldiek is ezt a beszélgetést. Ezért ugye tényleg még annyit elmondok, hogy lesz egy totális reworkje a sorozatomnak az elejének. Amit most fogunk megcsinálni, hogy 5 éves lesz a csatorna, és ennek alkalmából totálisan az első évadot újra fogjuk venni, újraírom a sztoriát sokkal komolyabbra, és újra vesszük az egészet, újra csináljuk. Tehát, hogy már értelme legyen az egésznek. Ja, vágom. Az jó ötlet, vagy jó ötlet Egy egyébként. ilyesmit csinálok, sokkal jobban is fog kinézni, mert azt nagyon sokan hiányolják, hogy amúgy a sztori rohadt jó, meg jó, élvezetes, minden, de sok baki van az elején, sok hülyeség van benne, és ezeket mind kijavítom, és egy jobb kinézetű sorozatot csinálok a saját sorozatomból. Kell közben persze ilyeneket csinálni. Most a főbelbűnöseket is ezért csináltam meg, az egyik Igen. kedvenc filmem például, és pont ezért csináltam meg én is, hogy mai kornak megfelelően. Igen. Igen, na, ugyanígy, hasonlóan. Hogy lesznek ugyanolyan mondatok, amik ott is ugyanúgy hangzottak el, valami teljesen át lesz írva, meg ilyesmi, tehát igen. Igen. Úgyhogy lényegében ilyeneket tervezek, na de tényleg nem is rabolnám tovább az időtöket, tényleg köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Zárásként én még szerettem volna reflektálni valamire, csak nem akartam a szabadba vágni. Ugye mondtad te is ezt a dolgot, hogy kezd kinőni a csatorna egy bizonyos irányba, és nekem erről amúgy mindig ez jut eszembe, és csak az alkalmat vártam, hogy egyszer elsütessem, hogy ezt a Szirmai Gergő mondta egyszer a Hollywood hírügynökségnek a csatorna tulajdonosa, már nem olyan aktív, de szerintem mindenki ismeri, hogy egyébként, hogyha van valamihez egy koncepciónk, vagy van valamihez egy ötletünk, akkor azt csinálni kell, nyomatni kell, és előbb-utóbb az megtalálja a maga közönségét. Tehát, hogyha tényleg olyan, hogy szól egy réteghez, akit ez megszólít, akkor azt érdemes csinálni, és előbb-utóbb tényleg meg lesz a gyümölcse. Tehát ezt mondjuk inkább azoknak üzenem, akik még kezdő real life-osok, de még most kevesen ismerik őket, de ha tényleg nem adják fel, és hajlandóak fejlődni, meg többet beletenni, akkor szerintem nekik is nyitva áll ez az út. Hát nekem 3,5 év volt. Tudod? Hát 3,5 év múlva mondhattam azt, hogy már van egy csatornám. Akkor is csak 300-400 feliratkozom volt, de akkor lett ugye szponzorom. Tehát akkor onnantól számolom azt, hogy na, már elértem valamit. Tehát ilyen az első 2 évben 100 feliratkozóm se volt. És csak úgy csináltuk a részeket, hogy na ez az, ennek a résznek meg lett a 20 megtekintés, akkor már büszke vagyok. Már megnézte az összes osztálytársam, ez az. Így volt az elején. Tehát tényleg nagyon nehezen indul be, de nem szabad feladni, és tényleg meghozza a gyümölcsét. Oké, akkor szerintem ez végszónak tökéletes. Tamás, még valamit... Szerintem is. Nem, tökéletes volt egy lezárásnak. Igen. Na, hát akkor mindenkinek további szép napot. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!